Sziasztok, Kosok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy októberben milyen energiákat várhatsz a pénz és a karrier területén. Mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá az orákulum kártyával, ahol neked az 55-ös, a kígyó szellem jött ki, ami azt mondja, hogy itt az ideje, hogy gyógyulj. Tehát ez a kártya a gyógyulásnak a kártyája egyértelműen, tehát valami nehézségen mentél át, vagy valami olyan helyzeten, amit itt az ideje, hogy magad mögött tudj. Tehát amikor ez a lap kijön, akkor, ha belegondolsz, a kígyó az levedli a bőrét, ami jelzi azt, hogy újjászületik. Tehát itt ideje annak, hogy valami régi bőrt levedelj, nem tudom, hogy ez egy megfelelő szó. Tehát itt az ideje arra, hogy valamit magad mögött hagy, és valami új dolog jöjjön az életedbe. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a kelyhek 8-as van. A kelyhek 8-as, ami azt jelzi, hogy magad mögött hagysz valamit, hátat fordítasz valaminek, ami fontos volt az életedbe, ami sokat jelentett, de már nem. Mert igazán itt az ideje annak, hogy egy teljesen új irányba indulj el. Amikor ez a lap kijön, akkor ugye jelzi azt, hogy figyelsz a megérzéseidre, a belső hangodra, a szenvedélyedet követed, mert valami jobbat szeretnél az életedbe. Néhányatok egy állást, egy projektet hagy maga mögött, amit már kinőttetek, mert ugye, mint ahogy a kígyó kinövi a bőrét, úgymond te is kinőtted azt a szerepet, amiben benne voltál, vagy azt a pozíciót. Tehát itt ugye van bizonytalanság, ez nem egy egyszerű döntés, de alapvetően a tökéletes boldogságodat keresed, legalábbis azt reméled, hogy oda fogsz eljutni. Az első lapja a kirakásodnak az az érmék 4-es. Az érmék 4-es az alapvetően a pénzügyi stabilitásnak a szimbóluma, amikor nagyon keményen megdolgoztál valamiért, és igazán élvezed azt. Néhányatok lehet, hogy ugye odafigyel arra, amire költöd a pénzed, mert ugye nagyon szorítja magához azokat a pénzérméket. De alapvetően az a probléma ezzel a érmék 4-essel, hogy a félelem az, ami irányítja. A félelem az, ami fűti, mert fél attól, hogy elveszt valamit. Elveszíti azt, amit harcolt, a pénzét, a titulust, az üzletet, bármit. És ugye, hogyha a félelemre összpontosítasz, azzal igazán azt vonzod be, amitől félsz. Tehát nagyon fontos ezeknek a félelmeknek, a gátlásoknak, a régi dolgoknak az elengedése, amit nem akarsz elengedni. Mert van valami, amit nem akarsz elengedni. Ez nem biztos, hogy egy pozíció, lehet, hogy régi fájdalmak, régi problémák, amik még mindig ott vannak a lelked mélyén. Persze titkokat is jelenthet, vagy olyan helyzetet, ahol valaki nagyon kontrollálja a helyzetet, vagy bármit, tehát itt ez a tipikus kontrollnak a megnyilvánulása. A következő lapja a kirakásodnak a végítélet, ami igazán azt jelzi, hogy sikerül felismerni, hogy mi az, amit szeretnél csinálni, mi a te igazi elhivatottságod, és követed azt. Tehát ez a lap az újjászületésnek alapja. Tehát itt ugye ez az újjászületés szimbólum, mint a kígyó is kinövi a bőrét, az újra megjelenik az újjászületés. De ez a lap igazán jelzi azt, hogy itt van valami okozati összefüggés a múltból. Tehát van valami a múlthoz kötődés, ahol igazán valamit tettél a múltba, és ennek most látni fogod az eredményét. Ez lehet jó, lehet rossz, attól függ, hogy mit tettél, mert ha jót tettél, akkor jó eredményeket fogsz várni, ha pedig valami olyat tettél, ami hát megkérdőjelezendő, akkor lehet, hogy nem olyan jó dolog jön az életedbe. Mert ugye itt ez a karmának a kártyája, ami jelzi azt, hogy a múltbeli tevékenységeink, a múltbeli dolgok valamilyen módon befolyásolják a jelenlegi helyzetet. De ez a kártya jelenthet a mindennapi életben egy jogi procedúrát, egy peres eljárást, ahol igazán mindenki megkapja azt, amit érdemel. Tehát ítélet születik.
A következő lapja a kirakásodnak az a világ. A világ, ami a végítélet után jön, tehát itt jelzi azt, hogy egy nagyon hosszú tanulási folyamatnak a végén vagy, amikor sok mindenen mentél át, nagyon sok mindent megtanultál, nagyon sok mindent elértél, és igazán kész vagy arra, hogy az életed következő szakaszába lépj. Mert ugye ez átlép egy új szakaszba, mert lezárult egy időszak. De nem csak így úgy zárult le. Sikerrel zárult le, mert mindent, amit kitűztél magadnak célul, az sikerült elérned. Tehát itt a siker az, ami lezárja ezt az időszakot. Tehát ez nagyon fontos. Néhányatok ugye lehet, hogy itt elvégzett egy iskolát, néhányatok elvégzett egy nagyon fontos projektet, vagy egy szakaszának a karrierednek elértél, amikor kész vagy arra, hogy egy új szerepbe lépj. Ez lehet kinevezés, vagy bármilyen előrelépés. Akár utazást is jelenthet. Vagy nemzetközi kapcsolatokat. A következő lapja a kirakásodnak az a remete, ami jelzi azt a belső utazást, amin eddig átmentél, amikor ugye félrevonulsz a világtól, és arra fókuszálsz, hogy kitaláld azt, hogy mi is a te elhivatottságod, mit szeretnél csinálni, és hát itt ezzel a végítélet kártyával egyértelműen megjelenik az, hogy sikerül felismerni azt, amit szeretnél csinálni, ami igazán a szívedhez közel áll. Tehát itt alapjába véve én azt látom, hogy valaki felismeri azt, amit szeretne csinálni, és egy új szakaszába lép az életnek, meg valamit hátrahagy, de mert van valami, ami visszatartja valamilyen szinten. A következő kártya az az érmék királynője. Az érmék királynője az egy udvari lap, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Ez a királynő a pénznek a királynője. A leggazdagabb királynő, aki nagyon jól tudja, hogy hogyan kell pénzt csinálni, nagyon jól tudja azt, hogy hogyan kell többszörözni a vagyonát. Tehát ez lehet egy vezető szerep, lehet valaki, aki tanácsot ad pénzügyi területen. Oda kell rá figyelni, mert ő nagyon jól bánik a pénzzel. De ez a luxus, a hosszú távú stabilitásnak a kártyája, amikor keményen megdolgoztál azért, amit elértél. Amit megjelenik az érmék 4-esnél is, hogy keményen megdolgoztál valamiért, amit elértél az életedbe. Tehát itt lehet, hogy valakinek egy magasabb pozíció jön ezzel az érmék királynője, a végítélet és a világ kártyájával. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abba, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről sem. Írd meg azt, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint írd be pozitív megerősítéseket, például azt, hogy sikerül felismernem azt, hogy mi az, amit szeretnék csinálni. Vagy sikerrel veszem az összes akadályt, és elérem a céljaimat. Vagy bőséget, gazdagságot, stabilitást vonzok az életembe. A kirakásod a kelyhek 6-ossal folytatódik. A kelyhek 6-os az a szeretet, a kedvesség, a kreativitásnak a lapja, jelenthet gyerekeket, gyerekkori élményeket. Itt lehet, hogy valamilyen gyerekkori álom az, ami visszajön, amit nagyon régóta szeretnél csinálni, és végre most eldöntöd azt, hogy ebben az irányba akarsz tovább haladni. Itt lehet ez a kreatív is, tehát hogy ez a kreativitásnak a kártyája, és néhányatok úgy dönt, hogy igazán ez a kreatív terület, ahol tovább akarod folytatni az utadat. De lehet gyerekekkel kapcsolatos munka is, hogyha például tanár vagy, különösen azzal a remetével együtt. Aztán a kelyhek 6-os jelentett nosztalgiát, amikor visszagondolunk a régi időkre, a régi szép időkre. Találkozhatsz valakivel a múltból, régi ismerőssel, tanárral, osztálytársal, kollégával, ahol lehet, hogy az valamilyen
döntést nem kényszerít, hanem igazán valamilyen döntéshez vezet. A következő lapja a kirakásodnak az a kardok 3-as. A kardok 3-as az a fájdalmak, a szívfájdalom, a csalódásoknak a lapja. Tehát itt lehet, hogy ugye néhányatoknak oda kell figyelni, hogy elengedjétek el a régi csalódásokat, mert ugye itt ez jelentheti állás elveszítését, vagy pedig egy kinevezés meg nem kapását. De igazán azt is jelentheti, hogy ami szerintem a legészszerűbb ezeknél a lapoknál az, hogy néhányatok ugye felismeri azt, hogy mi az, amit szeretnétek csinálni, mi az a következő dolog az életedbe. Elindulsz ezen az úton, de ez egy olyan érzés, amikor az egyik szemed sír, a másik pedig nevet, mert örülsz annak, hogy ugye ebbe az irányba mész, mert lehet, hogy nagyon régóta vágysz rá. De valamilyen szinten szomorú is vagy, mert hátrahagysz valamit. Lehet, hogy szeretsz azokkal az emberekkel együtt dolgozni, vagy egy jó csapatba voltál eddig. Mert ugye a kelyhek 8-as az nem egy egyszerű döntés, ez egy nehéz döntés, de nagyon fontos döntés az előrehaladásod érdekében. A következő lap az az érmék 5-ös, ami nagyon-nagyon fontos itt, különösen, hogy az érmék 4-es is megjelent. Tehát beszéljünk először is az érmék 5-ösre. Az érmék 5-ös az a pénzügyi nehézségek, az a problémák, amikor kirekesztetnek, érezzük magunkat. Néhányatok lehet, hogy már régóta munkát keres, lehet, hogy azért kerestek munkát, mert ugye elveszítettétek az állásokat, vagy inkább ti fordítottatok hátat valaminek. Alapjába véve az érmék 5-ösnél nagyon oda kell figyelni arra, hogy ugye az érmék 4-es után jön. És ha visszaemlékszel, arról beszéltünk, hogyha túlságosan félsz valamitől, hogy el fogod veszíteni, akkor azt vonzod be. És hát az érmék 5-ös, az érmék 4, érmék 5, amikor ugye elveszíted azt, amiért keményen megdolgoztál. Tehát, ha ez még nem történt meg az életedbe, akkor nagyon ajánlom azt, hogy próbálj a bőségre, próbálj azokra a dolgokra fókuszálni, és hálás lenni azokért a dolgokért az életedbe, ami már megvan, és ne fókuszálj arra, ami nincs, vagy ne a félelem az, ami irányítson téged. A pakli alján pedig a halál kártyája jelenik meg, ami szimplán azt jelzi, hogy itt egy nagy-nagy változásról van szó, ahol az életednek egy nagyon fontos szakasza lezárul, ez egyértelmű a világ és a végítélet, valamint a halál közös kombinációjából. Tehát ez egy nagy-nagy változás, egy életre szóló változás, ahol igazán az életednek egy szakasza lezárul, és egy új is kezdődik el. Nagyon fontos az, hogy hogyan állsz hozzá, félsz tőle, vagy izgalmasnak találod, vagy harcolsz ellene. Tehát remélem, hogy nem harcolsz ellene, mert minél többet harcolsz ellene, annál nehezebbe kerülsz át a változásnak a másik oldalára. Aztán ebből a pakliből pedig 2 lap jött ki, az öregedés, vagyis hát igazán nem feltétlenül öregedés, amikor sokkal tapasztaltabb vagy. Tehát a tapasztalat, amikor növekszik a vagyonod, a hatalom, az erő, amikor ugye sokkal nagyobb befolyásod van. Tehát alapvetően ez itt leírja ezt a előléptetés energiát, amit az érmék királynője hozhat ezekkel a lapokkal együtt, egy befolyásosabb szerepet, valamint a bátorság kártyája, ami jelzi azt, hogy magad mögött hagyod, tehát sikerül túllépned a félelmeket, és igazán a jó úton vagy a gondolataid területén, és lépéseket teszel irányba, és kiállsz a többiek közül. Tehát itt a bátorságod, a magabiztosságod ennél a lapnál nagyon fontos. Néhányatoknál jelenteti azt, hogy segítesz valakinek, de alapjába véve bízz önmagadba. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.